A kolorádói fennsík azon a nyáron nem egyszerűen csak meleg volt, hanem egyenesen kegyetlen és könyörtelen, mintha a napisten személyes bosszút esküdött volna minden élő ellen, ami a vörös porban próbált megkapaszkodni. A levegő vibrált a hőségtől, a horizont pedig elmosódott az izzó levegő remegésében, ahol az égbolt nem kék volt, hanem valami kifakult élettelen fehérség, amely alatt a föld kérgesre repedezett. Ebben a kietlen és embert próbáló világban, ahol a csendet csak a szél süvítése és a prérifarkasok távoli vonyítása törte meg, élt egy asszony, akiről többet suttogtak a kocsmák félhomályában és a templomi padsorok között, mint a leghírhettebb pisztolyhősökről. Nem volt bandita, nem rabolt bankot és nem ölt embert a nyílt utcán, de a puszta létezése kihívás volt a világrendje ellen. Henna nem volt átlagos teremtés, a természete olyan volt, mint a szikla, amelyen a rancsa állt, hatalmas, mozdíthatatlan és kemény, egy olyan ősi erő maradványa, amelyről azt hitték, már kiveszett a világból. A magassága és az ereje legendás volt a vidéken, egy olyan özvegy volt ő, aki egyedül tartotta kézben a hatalmas birtokot. Ott, ahol más családok, apák és fiúk szövetségei sorra elhullottak és elmenekültek a szárazság elől. De a sorsnak különös és olykor morbid humora van, és a vadnyugat történetei nem mindig a golyók süvítéséről és a vérbosszúról szólnak, hanem azokról a csendes, földrengésszerű pillanatokról, amikor két ember találkozik és a világ kifordul a sarkaiból. Ma egy olyan történetet mesélek el, amely megbotránkoztatta az egész várost és bebizonyította, hogy az igazi erő nem mindig az izmokban lakozik, hanem abban a bátorságban, amellyel valaki képes szeretni és vállalni az érzéseit. Ez a történet arról a napról szól, amikor az óriás özvegy egy olyan parancsot adott ki a viharos éjszakában, amely örökre megváltoztatta két ember életét, és amelyről még évtizedekkel később is beszéltek az öregek a tűz körül. Henna birtoka mérföldekre nyúlt el a legközelebbi településtől a senki földjének határán, és ez a távolság nem a véletlen műve volt, hanem egy tudatos és keserű választás eredménye. Az asszony jobban érezte magát a marhák, a lovak és a végtelen égbolt társaságában, mint az emberek között, akik sosem tudtak mit kezdeni a termetével és a nyers erejével. Közel 2 méter magas volt a csontozata, széles és masszív, a keze pedig akkora, hogy egyetlen szorítással képes volt megfékezni egy dühöngő bikát, vagy elroppantani egy vastag faágat. A férje, egy csendes és szorgalmas ember, évekkel ezelőtt halt meg egy balesetben, amikor egy megvadult ló maga alá temette, és azóta Henna egyedül viselte a gazdaság minden terhét és a magány elviselhetetlen súlyát. A városiak óriás Hennának hívták a háta mögött, és bár senki sem merte a szemébe mondani a gúnynevet, mert féltek a haragjától, ő pontosan tudta, hogy szörnyetegnek látják. Egy olyan nőnek, aki nem illik bele a törékeny, engedelmes és gyermekeket nevelő feleségek világába, akiket a társadalom elvárt. A birtokon a munka sosem állt meg, és Henna mindenkinél keményebben dolgozott, napfelkeltétől napnyugtáig, izzadságban és porban fürdő létével dacolt az elemekkel, miközben a bőre lassan olyan keményé vált, mint a cserzett bőr. Azon a nyáron, amikor a szárazság minden korábbinál kegyetlenebbül sújtotta a vidéket és a kutak vize is apadni kezdett, egy idegen alak tűnt fel a birtok déli határában, a remegő déli báb ölelésében. A férfi gyalog érkezett, ami már önmagában is gyanús és veszélyes volt ezen a vidéken, ahol ló nélkül az ember gyakorlatilag halottnak számított, kitéve a napnak és a ragadozóknak. Ahogy közelebb ért botorkálva és néha megbotlani látszva a kövekben, Henna a tornácon állva a homlokát törölve figyelte, és a látvány szinte nevetségesnek tűnt a szemében. A fiú alig lehetett több 20 évesnél, vékony volt, mint a nátszál, a csontjai szinte átszúrták a bőrét, és olyan alacsony, hogy Henna mellkasáig is alig ért volna, ha egymás mellé állnak. A ruhái rongyosak voltak, a csizmája talpa levált és dróttal volt rögzítve, az arca beesett az éhségtől és a szomjúságtól. Thomasnak hívták, és a szemeiben azonban nem a vereség homálya csillogott, hanem valami furcsa makacs elszántság, amelyet az asszony nem tudott hova tenni. Thomas munkát keresett, bármilyen munkát, amiért ételt és szállást kaphat, mert a sors kegyetlenül elbánt vele. Elmondta, hogy mindenét elveszítette egy szerencsejátékos apának köszönhetően, aki elitta a családi örökséget, majd egy kötéllel a nyakában végezte, és a fiúra csak az adósságokat és a szégyent hagyta. Henna első gondolata az volt, hogy elzavarja ezt a nyomorult teremtést, adjon neki egy kulacs vizet, és mutassa meg neki az utat a város felé,
Hiszen mit is kezdhetne egy ilyen vézna legénnyel a kemény fizikai munka világában, ahol az izmok ereje a legnagyobb érték, és ahol a gyengék elhullnak. De valami megállította, talán a fiú tekintete, amelyben nem volt ott az a megszokott félelem vagy undor, amivel az emberek általában az ő hatalmas termetére reagáltak. Thomas úgy nézett rá, mintha csak egy másik embert látna, egy sorstársat a pusztaságban, nem pedig egy természeti csapást. Végül Henna egy mély sóhajjal bólintott egyet, és a nagy kérges kezével rámutatott az istálóra, jelezve, hogy a fiú maradhat egy éjszakára, és ha bizonyít, akkor talán tovább is. A következő hetek pokoliak voltak a birtokon, a hőség nem enyhült, a nap égetett, mint a tűz, és a munka minden csepp energiát kiszívott az emberből. Thomas mindenki várakozásával ellentétben nem tört meg az első nap után, bár minden este úgy rogyott le a szalmazsákra az istáló sarkában, mintha minden csontját összetörték volna, és a tenyere tiszta vérhólyag volt. Nem volt erős, nem tudott nehéz zsákokat cipelni, mint Henna, és nem tudta puszta kézzel megfékezni a lovakat, de volt benne valami, ami Hennából hiányzott, és ez a türelem és a mérnöki találékonyság volt. Egy napon a birtok egyetlen működő szélkerekének a tengelye eltört a nagy szélben, és a vízszivattyú leállt. Ez katasztrófával fenyegetett, hiszen a marhák víz nélkül napokon belül elpusztultak volna. Henna dühében és tehetetlenségében megpróbálta puszta erővel helyére feszíteni a hatalmas fémszerkezetet, de még az ő ereje is kevésnek bizonyult, és csak megsértette a vállát. Thomas ekkor lépett elő csendesen, szinte észrevétlenül. Nem szólt egy szót sem, csak elkezdett kötelekből és gerendákból egy bonyolult csigarendszert építeni. Henna hitetlenkedve figyelte, hogy a vékony fiú órákon át méricskél és csomóz, majd a fizika törvényeit használva lassan milliméterről milliméterre a helyére emeli a több mázsás tengelyt, amit Henna ereje nem tudott megmozdítani. Amikor a víz újra csobogni kezdett a vájúba, Henna először nézett a fiúra elismeréssel. Rájött, hogy a fiú nem csak egy éhes száj, hanem egy értékes társ, aki az eszével pótolja azt, ami az izmaiból hiányzik. Ahogy teltek a hónapok és az ősz kezdte felváltani a nyarat a városba is, eljutott a hír, hogy az óriás Henna befogadott egy nincstelen kölyköt. A pletykák és a gúnyos megjegyzések futótűzként terjedtek a kocsmákban és a mosodákban. A helyiek azon nevettek a sörük mellett, hogy micsoda furcsa pár. Ők ketten a hegy és a kavics és aljas fogadásokat kötöttek arra, hogy a fiú meddig bírja az asszony mellett, vagy hogy Henna mikor roppantja össze véletlenül a kislegényt egy óvatlan mozdulattal. Amikor eljött az ideje a havi nagybevásárlásnak, Henna és Thomas együtt mentek be a városba a szekérrel. Az út csendben telt, csak a kerekek nyikorgása és a lovak patkóinak dobogása hallatszott, de a feszültség tapintható volt. Ahogy beértek a főutcára, az élet mintha megállt volna. Az emberek megálltak a járdán, a kalapácsok elhallgattak a kovácsműhelyben, és minden tekintet rájuk szegeződött. Henna emelt fővel ült a bakon, az arca rezzenéstelen volt, mint a kő, de belül forrt a dühtől és a szégyentől. Thomas mellette ült, kicsinek és törékenynek tűnt a hatalmas asszony mellett, de ő sem sütötte le a szemét. Amikor beléptek a szatócsboltba, a boltos elhallgatott, és a kiszolgálás gépies és hideg volt. Henna hallotta a háta mögött a suttogást egy csoport férfitól, akik a pultnál álltak és trágár megjegyzéseket tettek arra, hogy vajon a fiú létrát használ-e, ha meg akarja csókolni az asszonyt. Thomas keze ökölbe szorult, de nem mozdult. Tudta, hogy bármi, amit tenne, csak rontana a helyzeten. Henna azonban látta rajta a feszültséget, és ez a csendes méltóság, amivel a fiú viselte a megaláztatást, valami olyat ébresztett a szívében, amit már nagyon régen eltemetett. Egyfajta vadvédelmező ösztön és egy mélyen megbúvó tisztelet kezdett kialakulni benne a vékony legény iránt, aki az egész világ gúnyával szemben is hűségesen állt mellette. A fordulat egy füllet nyár régi estén következett be, amikor a viharfelhők végre megérkeztek a hegyek felől, de az áhított eső helyett csak száraz villámokat és fülsiketítő mennydörgést hoztak. A levegő sűrű volt, és vibrált az elektromosságtól, szinte szikrázott az ember bőre. A birtokon lévő állatok nyugtalanul toporogtak a karámokban, érezve a közelgő égi háborút. Henna a házban járkált fel és alá, mint egy ketrecbe zárt oroszlán, képtelen volt megnyugodni. A magány, amely eddig a páncélja volt, most hirtelen börtönné változott, amelynek rácsai a saját félelmei voltak. A teste sajgott a fáradtságtól, de a lelke valami másra vágyott, valamire, amit évek óta megtagadott magától, az érintésre, a közelségre, az emberi melegségre, arra, hogy valaki ne az erőt lássa benne, hanem a nőt,
Ha tetszik ez a történet és szeretnél még több hasonlóan kidolgozott mély érzelmekkel teli elbeszélést hallani a vadnyugat rejtett drámáiról, akkor kérlek most állj meg egy pillanatra, és iratkozz fel a csatornára. A támogatásod teszi lehetővé, hogy ezek a történetek életre keljenek. Köszönöm, hogy velünk tartasz ebben az utazásban. A vihar egyre erősebben tombolt, a szél csapkodta az ablaktáblákat, és Henna úgy döntött, hogy kimegy az istállóba megnézni, hogy a lovak nem törtek-e ki. Ijedtükben, bár a szíve mélyén tudta, hogy nem az állatok miatt megy. A lámpás fénye ingadozott a kezében, ahogy átszelte az udvart a porfelhőben. Amikor belépett a félhomályos épületbe, a csend és a széna illata megcsapta az orrát. Thomas ott volt éppen, az egyik remegő kanca nyakát simogatta, és halkan nyugtató szavakat suttogott neki. A fiú felnézett, és a tekintetük találkozott a lámpás sárgás fényében. Abban a pillanatban megszűnt a külvilág. Megszűnt a városiak gúnyolódása. Megszűnt a köztük lévő hatalmas fizikai különbség és a társadalmi ranglétra minden foka. Henna érezte, hogy a falak, amiket maga köré épített, most leomlanak, mint Jerikó falai, és a benne élő nő, aki eddig a keménység állarca mögé bújt, most levegőért kapkod. A csend súlyos volt és terhes a ki nem mondott szavaktól. Thomas nem mozdult, csak állt ott a szalma közepén, a keze megállt a ló sörényén, és a szemében nem volt más, csak egyfajta néma imádat és végtelen megértés. Látta Hennát, nem az óriást, hanem az embert, a lelket a szemei mögött. Henna lépett egyet felé, és a hatalmas termete betöltötte a teret, de most nem volt benne semmi fenyegető, csak a puszta kiszolgáltatottság. A hangja remegett, amikor megszólalt, és a szavai nem parancsnak hangzottak, hanem egy kétségbeesett vallomásnak, amely feltépte a lelkét a legmélyebb rétegekig. Azt mondta neki halkan, de határozottan, hogy szeretkezni akar, és kérte, hogy ne mozduljon. Azt kérte, ne mozduljon, mert félt, hogy ha a fiú elmozdul vagy elmenekül az iszonyattól, akkor ő végleg darabokra hullik, és soha többé nem tudja összerakni magát. Ez a mondat nem a vágyról szólt pusztán, hanem a magány végleges és totális elutasításáról, és arról, hogy merte vállalni az esendőségét egy olyan ember előtt, akit mindenki más gyengének tartott. És Thomas, a vékony, nincstelen fiú nem hátrált meg. Nem nevetett, nem futott el, és nem látszott rajta félelem. A fiatal farmer, akit mindenki lenézett most, olyan bátorságról tett tanúbizonyságot, amit a legkeményebb pisztolyhősök is megirigyelhettek volna. Nem a fizikai erejével dominált, hanem a lelki nagyságával. Lassan felemelte a kezét, és megérintette Henna arcát azzal a gyengétséggel, amivel a sérült állatokat kezelte. Elfogadta és magához ölelte ezt a hatalmas és erős nőt, akit mindenki más félt megérinteni. Aznap éjszaka az istálló félhomályában a vihar zaja alatt két magányos lélek talált egymásra. Nem számított a kor, nem számított a méret, és nem számított a múlt, csak a jelen pillanat létezett. A szerelmük nem volt hangos, nem volt látványos, de olyan elemi erejű volt, mint maga a föld, amelyen éltek. Másnap reggel a világ nem változott meg, a nap ugyanúgy felkelt a vörös sziklák felett, és a munka ugyanúgy várt rájuk, de ők megváltoztak. A mozdulataikban volt valami újfajta összhang, ahogy egymás keze alá dolgoztak. A kapcsolatuk természetesen nem maradhatott titokban, mert ezen a vidéken a titkokat a szél hordja szét, és a falaknak is füle van. Hamarosan mindenki tudta a városban, hogy a fiatal farmer nem a cselédszálláson alszik, hanem az úrnő ágyában. A botrány kirobbanása elkerülhetetlen volt. A helyi erkölcscsőszök, a templomba járó asszonyok és a féltékeny gazdák felháborodtak, hogy Henna hogyan süllyedhetett ilyen mélyre egy nincstelen fiúval, hogyan gyalázhatja meg a halott férje emlékét. De a felháborodás mögött ott volt az irigység is, különösen a férfiak részéről, akik nem tudták elviselni, hogy egy náluk gyengébbnek tartott férfi megszerezte azt a nőt és azt a földet, amit ők nem tudtak. A legnagyobb hangadó egy szomszédos birtokos volt, egy bizonyos Mr. Henderson. Henderson egy ravasz és kíméletlen ember volt, aki már régóta fente a fogát Henna vízforrásaira és legelőire, és most elérkezettnek látta az időt, hogy a közerkölcs nevében fellépjen és elűzze őket, hogy aztán fillérekért felvásárolhassa földet. Nem egyedül jött. Henderson és 5 embere egy poros délutánon lovagoltak ki a birtokra fegyverekkel az oldalukon, azzal a céllal, hogy megfélemlítsék Thomast. A tervük egyszerű volt, ráijesztenek a kis patkányra, ahogy ők hívták, elkergetik a vidékről, és Henna egyedül maradva és megszégyenülve kénytelen lesz eladni a földet. Amikor a lovasok megálltak a ház előtt, a porfelhő lassan ülepedett le a csizmáik körül.
Henderson kiabálni kezdett, követelve, hogy a fiú jöjjön elő és takarodjon el a vidékről, amíg még épségben megteheti. Hannah kilépett a tornácra. A régi vadász puskájával a kezében, az arca sápadt volt, de az elszántság lángolt a szemében. De Henderson csak nevetett rajta, gúnyos megjegyzéseket tett arra, hogy az asszonynak talán dajkára van szüksége, nem szeretőre. A feszültség pattanásig feszült a levegőben, és úgy tűnt, vér fog folyni, mert Hannah ujja már a ravaszon volt, és a keze nem remegett. Ekkor azonban történt valami, amire senki sem számított. Thomas, aki eddig a ház árnyékában maradt, kilépett a napfényre. Nem volt nála fegyver, a kezei üresek voltak lógva az oldala mellett. A kinézete nem változott, ugyanaz a vékony, alacsony fiú volt, de az aurája, a kisugárzása teljesen más lette. Az arc kifejezése olyan hideg és kemény volt, mint a jég egy téli reggelen. A fiú nem kiabált, nem fenyegetőzött és nem futott a szoknyája mögé. Nyugodtan kimért léptekkel a lovasok elé sétált, egyenesen a fegyverek csöve elé. Henderson emberei zavartan néztek össze, mert arra számítottak, hogy a fiú könyörögni fog vagy sírva menekül. Thomas megállt Henderson lova előtt, felnézett a férfira, és olyan hangon szólalt meg, amelyben nyoma sem volt a korábbi félszegségnek, csak a puszta, acélos nyugalomnak. Azt mondta Hendersonnak halkan, de úgy, hogy mindenki tisztán hallotta, hogy ha egyetlen ujjal is hozzáérnek ehhez a földhöz vagy az asszonyhoz, akkor ő személyesen fogja felégetni mindazt, ami Hendersonnak kedves, a házát, a pajtáját és a termését, még ha az életébe is kerül. Azt mondta, hogy neki nincs vesztenivalója, mert már mindent elveszített egyszer, de ezt a nőt és ezt az életet nem fogja. Volt valami a hangjában, valami ősi és megmásíthatatlan elszántság, ami megfagyasztotta a levegőt még a forró napon is. Ez nem egy üres fenyegetés volt, hanem egy ember ígérete, aki megtalálta a helyét a világban, és aki kész volt a pokolba is elmenni érte. A megdöbbenés csendje telepedett a társaságra. A lovak prüszköltek, de az emberek némák maradtak. Henderson a szemébe nézett a fiúnak, és látta benne a halált. Látta, hogy ez a vékony fiú nem fél a golyótól, és a félelem hiánya a legveszélyesebb fegyver a vadnyugaton. Thomas tette sokkolta őket, mert rájöttek, hogy az erő nem a testméretben lakozik, hanem a lélekben. Henderson végül megértette, hogy itt nem fog győzni, mert bár megölhetik a fiút, de sosem fogják tudni megtörni, és a következmények pusztítóak lesznek. Morogva egy átkot a foga között megfordította a lovát, és intett az embereinek. A csapat elvágtatott a porfelhőben, maguk mögött hagyva a vereség ízét. Hannah a puskát leeresztve nézte a fiút, a könnyei csendben folytak végig az arcán. Abban a pillanatban nem a kiszolgáltatott szeretőt látta benne, hanem a férfit, a védelmezőt, a sziklát, aki megvédte őt, és a közös jövőjüket. Thomas odafordult hozzá, és csak annyit kérdezett, hogy jól van-e, majd visszament a munkájához, mintha mi sem történt volna. Aznap este a városban mindenki erről beszélt, hogy a kis Thomas hogyan állította meg Hendersont puszta kézzel és szavakkal. A gúnyolódások lassan elhaltak, és a helyüket egyfajta vonakodó, de őszinte tisztelet vette át. A vadnyugaton a bátorság az egyetlen valuta, amit mindenki elfogad, függetlenül attól, hogy ki honnan jött vagy hogy néz ki. Az idő kereke könyörtelenül forgott tovább, és ahogy a vadnyugat lassan megszelídült, a vasútvonalak elérték a vidéket, és a kerítések felszabdalták a végtelen prérit, úgy öregedett meg Hannah és Thomas is a saját kis birodalmukban. Az életük nem lett könnyebb, a munka, továbbra is kemény volt, a szárazságok és a telek próbára tették őket, de már nem voltak egyedül. Megtanulták, hogy a világ véleménye nem számít, csak az, hogy ők ketten hogyan kapaszkodnak egymásba a viharok idején. A kapcsolatuk, amely egy sokkoló kéréssel és egy még sokkolóbb kiállással kezdődött, lassan legendává nemesedett a vidéken, egyfajta példává az igaz szerelemről. Évekkel később, amikor az utazók elhaladtak a birtok mellett, gyakran látták őket a tornácon ülni egymás mellett a hintaszékben, az óriás asszonyt, akinek a háta már meggörnyedt a munkában, és a vékony férfit, akinek a haja hófehérre vált. A kezük mindig összefonódott. Már nem nevettek rajtuk az emberek, hanem irigyelték őket. Irigyelték azt a csendes harmóniát és szövetséget, ami sugárzott róluk, mert ők megtalálták azt, amit a legtöbben egész életükben csak kerestek, az igaz és feltétel nélküli társat, aki nem a külsőt nézi, hanem a szívet. Thomas ment el először egy csendes téli éjszakán, álmában érte a halál békésen, mintha csak kipihente volna a hosszú évek fáradalmait.